Fortnite-ozni fogunk, és most a Pókember Zero van beállítva, de nemrég szereztük meg ezt a skint ingyen, úgyhogy ti is azért csináljátok meg a questeket, akkor már menjünk ebbe a skinbe, és ahogy megígértem, bemutatom a Survivor világomat, mert én már eléggé sokat játszottam, csak azokat persze nem mutattam be, és most bemutatom, úgyhogy itt vannak amúgy az emocióimok. Vele. Na igen, itt a tigris térkép, ahol és gondolom ezt ismeritek az előző videó miatt, akkor is bemutattam. Ez van most beállítva. Amúgy srácok, nyugodtan próbáljatok be engem befriendelni. Ha látjátok és akartok velem játszani, akkor nyugodtan gyertek, és akarjatok befriendelni, és friendeljetek be, én el fogom fogadni. És megmutatom, hogy tényleg el fogom fogadni, azaz 2 ember akarta, hogy barátaim legyenek. Tessék, megkapták. Akkor itt vagyunk a Survivor világomban, és ide is bejöhettek, majd ha befriendeltek ilyesmik, akkor majd megengedem, hogy játszhatok vele mekkora nagy hírességgel, mint én. Jó, nem szórakozok. Akkor úgy állok, hogy itt vannak ilyen cuccaim, és level 5 vagyok. Összesen 3 barátom van, meg még a Bright Bomber, mert ez a második világom, és ezért a Bright Bombert kapom meg. Itt van, és aztán itt van egy ilyen, nem tudom ki, és itt van egy ilyen csaj, és ahhoz, hogy meglegyen a level 6, az kell valamilyen ilyen granny slabet szerezni. Majd ha befriendeltek, akkor majd légy mondjátok el, hogyha kell. Bejöttök. És meg itt van a krút, ami barlangba lehet szerezni. És én szoktam barlangba járni. Igen. Mert eléggé közel lakok egy barlanghoz. Én a barlanghoz, és igazából már fejből tudom, merre van. Az a lényeg, hogy itt erre eljövök, ott kimegyek a kapun, erre eljövök, ez így a domb, és ott van egy ilyen nagyon nagy kőszerűség, ott az, és az a barlang, annak az aljába ott lentre le lehet menni, meg ilyesmi. Akkor látjátok itt az Enter, ha még nem jártatok barlangba, és akkor ezt fogja mutatni, hogy mentek valahova barlangba. És amikor ide értek, akkor mindig ilyen sok csontváz lesz itt. Ezek ilyen gömbcuccok.
Én csak ezekkel találkoztam. Hát ilyen gömbszuc. Basszus. Jó, eltéveledett. Most kell ki? Jó, megködöglött. Jó. Alig van HP-m, úgyhogy elmenekülök. Jutok valamilyen kaját, vagy ilyesmit. És feltöltsem a HP-mat, mert az így nem lesz jó. Közben hogy nem lehet megnézni a cuccaidat, térképet se, imótolni se lehet, de lehet váltogatni a fegyvereidet, meg ilyesmi. Éppen a kezedbe legyen. Ó, van amúgy kajám. Jó. Mészre. Jó, tök jó. És megyek vissza akkor. Döglöttig, vagy életem döglött. Félig meddig. Sajnos. Na, akkor itt vagyok barlangban. Ki a barlang? Ilyen csákányai lesznek katonáknak, ilyen csontváz katonáknak. Meg itt ilyen ki lehet ütni. Ez az új ilyen barlanggránit, amit majd össze kell gyűjtenetek a level 5-höz. Így a falból lesznek mondjuk nagyon kiálló cuccok. Szóval mondjuk egy olyan, az éppen az, hogy az ilyen mély barlangi. Itt van sok pók. A pókokat ilyen vaskarddal, vagy hogy mondjam, egyből ki lehet ütni. Megmondom őszintén, még nem voltam. Le kéne győzni össze. Ezt. Jó, gyere. Jó. Akkor most kellene megölni. Ne támadnak. Meg fogok dögleni. Basszus. Hát srácok, megdöglöttem. Mi lesz ebből? Itt vagyok. Hé, ez nagyon fura. Hát meg ott kezdtem a világot, de nekem van ágyam. Itt van bent. Ja, itt kipakoltam mindent, és elfelejtettem ágyat csinálni ott bent. Értem. Ez ugye a háza, akkor ide lepakolok egy ágyat. Ja, hoppá, nincs semmi. Akkor jelenleg nem tudok. De fel kell szerelkeznem ezzel a karddal. Még kajával magam. Hát akkor az volt a gond, hogy nem tudtam elővenni a kajámat. Ami eléggé nagy gond. Mert az élethez kell kaja. Hogy legyen HP-d, meg esmik.
Itt a hamburger fejű csávó. Beef boss. Csak beef boss. És beef boss. Bent vagyok, jó. És akkor a kövi ad egy... Nem ad semmit, nem ad embert. Na. Pedig pont kéne az a hamburger fejű. Kis csávó. Szerencsémmel tudom, hol haltam meg. Elfogyott a kajám. Basszus. Most ezzel a ősrégi karddal kell túlélni magad. És majd ezt töredezzük. Ja, a végét járja. Azért bemegyek persze. Amúgy nem tűnnek el a ciccaid, ha meghalsz. Szerintem nem kell nagyon bemutatni az emberek. Dögöljed már meg! Szaros skorpió. Visszatöltöd az ápem. Aj, basszus, egy skorpió. Úgy utálom ezeket. Hol volt a cuccom? Vissza kell szereznem, és ki kell jutnom. Azt is menjen innen! Baszki. Innen hogy jutok ki, ezt nem tudom. Innen hogy jutok ki? Valahogy ki kell jutnom. Ezt meg tudom csinálni? Nincs több tűzfám. Itt kell gyűjtenem. Wood. Jó. Játékot úgy találták ki, hogy ne dögöljél, és
Ne veszem el minden cuccot, és ne essél. Kicsi basszus. Valaki járat egyrészt. Jó, menjünk. Nem akarok meghalni. Na srácok, mit kell ezt csinálni? Bum. Bum, srácok, ez így kell. Hú. Jussunk túl a venemiken. Jussunk túl a csontvázokon. Ne dögöljünk, mert ez rossz. Akkor srácok, mentem. Úgyhogy sziasztok!